Sziasztok, én Frepsi vagyok, és most itt van velem Haxi is. Sziasztok! Most a Lego of Legends-el fogunk játszani, ezzel a öldöklős vagy milyen játékkal. És akkor most mivel választottuk karaktert, én vagyok kockasfülű macska. Már régebben is játszottam vele, már 6-os szintű vagyok, és most ez így tök cuki ez a karakter, amit újonnan kaptam. Tehát most úgy gondoltuk, hogy ezt kipróbáljuk, és akkor most Haxikoma fog játszani. Tudom, hogy szar vagyok, nem kell mondani, jó? Ezt mindenki tudja. Nem mindenki lett tökéletes, csak én. Aha, ja, azért tudnál játszani, akkor tökéletes lehetnél. De Úgy érzem, Nem. hogy ezt nagyon kihangsúlyoztad, nem is tudom, hogy miért. hát én is ebben rád gondoltam. Ja, De szerintem bocs. most nagyon gyorsan menekülje, mert olyan gigantikus antigravitáció nélküli kis izék jönnek, aminek az anti-osztalitása megegyezik az osztalitás függőké. Jó, nem szólok. Nem szólok. Nehogy Nem azt szólok. higgyétek, hogy valami is értelmeset mondott, nem, csak hülyéskedik. Kikérem magamnak. Azért Maxikoma, ő picit tudjátok, hogy néha úgy. Hát inkább nem mondom ki, de adjuk. Most mennyire arra a csávóra kíváncsi vagyok, hogy az Erre? mennyire csebet arra. Hát itt az egész. Én mindjárt meghalok, nem? A dupla V-vel. Mit csináljak? Azt most ilyen feltöltöttünk ilyen szarra, most pirosok. Az E betűvel így, oda ne kattogtass már annyit úgy. Azaz, öljen, azaz, nem baj, hogy meghalsz. Ez az! Megöltük egy ellenséget XD-nak, Ilyen a se királya. volt még. Dehogy nem volt. És hát Frepsi már ölt meg, de én még nem. Á, nem, csak 4-et, amikor nem volt videó, nem videón kívül, most játszottunk azért. Ennyire ne hazudozzunk, rendben. Jó, hát az is csak egy volt. Á, Aha, meghalsz. egy volt, az 4 volt. 4 darab. Ahány Aha. ujja van az embernek, 4. Most én ezt kilőttem? Na mindegy. Igen, mondjuk fejleszteni a másik támadásra, és akkor ez olyan, hogy figyelj, így ilyen, és akkor így most így puffa. Azt a... mintha lecsulázna valami ember, akinek a feje kender. És el tudok bújni itt? El. Na, fasz. Azt a mekkora támadás! És öld meg, ez az! Ó, persze, de ott van a sarokban, hogy mi is segítettünk. Haha. So nice together, so nice together, oh, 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 so nice together, so nice together, so. Persze, megint ő ölte meg. So nice together, so nice together. Oké, nem égetem magam. R. Shit, macska. Piff! Még egyszer. Azaz, na még egyszer, Q. Azaz, na még egyszer, ez az. Boom, ez az. Juhú, ügyes vagy. Várjál, te beszélj ki is kicsit. vagy? Nem tudom. Te Haxi vagy, ugye? Aha, azt hiszem. Én vagyok Frepsi. Menj már innen! Ó, menekülj! Az most mit csinált veled? Ajjaj, bajok vannak, de már 2220-on 32 van. Álint, ja, biztos. A pénzből, a pénz, mert tudod, a pénz az egy dolog, csak mondjuk az mi? Az hogy? Mi van? Ja, hogy az olyan, hogy amikor meg akar holni, akkor még így feltöltődik valami cucca, és akkor oda kell menned ellenséget, és akkor így felrobbansz. Vegyél már valamit, menj vissza. Menj vissza, te krumpli, szalámi, szendvics. Összes tárgy. Igen. És akkor vegyél mondjuk egy, mert föntebb egy picit, szerintem egy olyat. Egyet? Aha. Oké. 50% sebzés. Vásárlás. És most bezárhatod szerintem. Rendben. És akkor menjünk támadni. Oké. Megyek. Elnézést azért a hangért, valaki zaklat minket Skype-on, hogy mennyire híresek vagyunk. Na, hogy megnézzétek, hogy a tiétek-e a miénk. Hát igen. Sajnos írogat rám egy gyerek.
Na de hát addig most Frepszikama el van foglalva, addig nézzétek, hogy szerencsétlenkedek. Pontosan. Ne. Menekülj, Haxi! Menekülök? Melyiket Az R betűs támadásod fejleszd már fel. Azt a 40 valami cucc van ott rajta. Az mi? A nyománk az R betűt. Erre. Azt a marha répa! Most öld meg, ne azt a elefet, menekülj vissza, menekülj, Haxi, kérlek. Menekülök? Azt hiszem meghaltam. Nem tudtam befutni. Vegyek valamit? Kevés pénzem van, nem tudok. Hát nem, 1500-ból tudok. De a 111-et sebzi, egész jó. Jó ez a giliszta, vagy ez a... Aha, egész cuki. Megállítva. Hát az menő. Pont ott jön a másik is. Az a krampli cukorka. Akkor egy R betű. De jó. Egész jó. Jó ez a játék, megtetszik. Igaz? Elment előle. Oké, most lerendeztem a Skype ügyeimet. Remélem megnyírják le. Remélem, hogy nem zaklatnak forgatókönyvet. Hey Siri. Megállítva. Cső. Na, itt vagyok akkor. Teljes mértékben a tiétek. Majdnem, azt te! Gyorsan menj oda, gyorsan támad meg a Q-val, vagy valamivel támad meg, azaz, öljed. Azaz, nem baj, ez az. Most, oda, ez bum, maradjon. Ez egész jó. Utána is ez tök jó. Ezzel leszünk vége, ezzel a óriás gyíkkal. 1500-os sebzést azt. Az, 50 sebzés, klik. 164. Azt hittem nem fog tetszeni nekem ez a játék, de úgy tűnik, hogy megtetszett. Ha. Mi van? Jó, ha. Már megy az óriás gliszták ez amúgy. Mi látod, hogy most itt ilyen, ott a csíkék között, vagy a bevágásai között, ott ugye... Ott úgy világít, nem? Nem, hanem ott kék, és én megnyomom a Q betűt. Ja nem a Q betűt, akkor megnyomom a V betűt, így meg piros. De menő. Jól néz ki. Igaz? Egész jó. Ezzel nem menekülni kell? R betű? Igen. Na, mindjárt meghal. Azaz! Öljed, Haxi, öljed! Még egy pif, paf, pif! Fejlesz valamelyik képességedet. Melyik ez? Nem jó. De azt most használtad el, és ez az, amikor bepirosodik a giliszta, és most már ilyen gondolom, hogy erősebbet köpik. Aha. Köpik! Szép magyar szó, köpik. Az jó. A tornyot öljed meg. Ez a tornyot. Ez az, öljed. Ne foglalkozz, hogy azokat jönnek. És azzal a Azzal sem, hagyjad. Az lényeg, hogy most minden áron rombold le. Max megvan. És most menj oda közel a toronyhoz, azaz.
Nem menj el a toronyhoz. Azt nem sebzi? Hát úgy néz ki. Na, Na mindegy. Fejlesz valamely képességet, meg most úgy is tudsz fel egy 50% sebzéses cuccot. Azt. Meg is vetted. jó. Bár 216 az faszra. Menj el ott szélen, ott nincsen senki. Úgy. Isten szabású. Gyöm meg a V-bet, így jobban tetszik a bíró. Mi ez valami vízi csótány, A csapatod lerombolt egy tornyot. Oh, fejleszd ezt a képességedet. És ez már úgy kifullasztad. Király, fullos. Azt töld már meg azokat a kacsákat. Azaz használja a szuper képességedet. De most ne azt egyfajtában most állj meg. Állj meg és most ezt a képességedet. Bocs, nem volt kedvem. Hát, de legyen kedved, mert majdnem meghaltál. Ezt logikával kell játszani. Olyan, mint hogy így követné egy nagy fényszóró, nem? Nem. Hát így egyre kivilágosodik. Az mi? A csapatod lerombolt egy Itt egy tornyot. Absolutus Barricus. Kettős gyilkos. Magyarul te. Ja, jó. Megállítva. Az a békölete meg egyszer, amikor játszottuk az egyik társunkat. De is most a következő. Hogy ne szoktam, hogy nyomkod down azt a izét, hogy így össze-vissza. Az gombolt, középső gomb. Ne nyomkod már egyszer. Hogyha képességet használsz, akkor így. Nyomjad. Na most nyomhatod eszetlenül. Hagyjad, nem baj, hogy az a lényeg, hogy rombod le a tornyot. Király. Az hiába, az már meglógott. Azt hagyjad inkább itt ezeket a minionokat öld még meg. Vagy minionokat, vagy ki minek hívja. Egy ellenséget megcsináltak. Megöltél egy ellenséget. Megöltél egy ellenséget. Nyugodtan nyomjad. Mennyit tölti? Már 4-et tölti, az jó? Csoda. Ugye? Az a élet volt. Ez már lesz, szerintem legyőzték, hagyjad, hogy ne foglalkozz a sárkányomatára. Nem lesz, hogy meghalsz, legalább dicsőségben halsz meg. Már mindjárt a minionok azok meg már találnak. A sárkányhoz, mert arra hat legalább. Megöltél egy ellenséget! Hagyjál, hogy meghaltál. Ez is komoly. Már mindjárt meghal a torony is. És akkor most vegyünk valamit. Egy szövetség. Rendben. Ezt? Ja. Hát... Már 272-t sebzünk, úristen. Ott valamit célpontja. Ott valamit akar. Na mindegy. Jó ez a giliszta, vagy ez a hernyó, vagy mivel vagyunk mi most itt. Ja. Tetszik. Ajjaj. De bírnám, ha nem menne a Fraps. Én is. Előre, kezdődik előre az egészet. Azt a szuper kígyóköpés. Hát de jól néz ki. Mi a... Igaz, én sem tudtam, mi történik. Ja, lehet, hogy ennek a csávónak a képessége volt. Lehet. Óriási. Nem tudom, ti is értsétek, hogy miről van szó, ezért hakszik, kattints rá erre. Szerintem ennek a képessége volt. 352 sebez. Egy Az ellenséget sebzés. meggyilkoltak. Mondjuk szerintem azért most csak 297-et, ahol már valami az. Ugye, ez már jön a Galio. Azaz! Ott már tök kevés élete van. Ez az. Jó van, most bejönnyi ki. F betű nyomja egy F-et. Most olyan, rá a minyonokat, a falat. Erre használ ez a R betű? A toronyra azt hiszem, hogy nem akartam. És most ezt a Infinitor, hogy minek hívják ezt. Kettős gyilkosság.
Hogyha ezt megold, akkor mindig egy ilyen minionból küld egy ilyen nagyot, ami ilyen tök erős. És ez jó. Hát mivel erős az égen, ne foglalkozz. Most már foglalkozz. Sorozatgyilkos. Legendás. Azt a később most meg én is szeretem hallani. És hát most használhatsz már képességet. Használj erdőket, mert nem is használhatok semmit. Hú. Ez a bűztornádó, ez egy bűzfolyó. Az a lényeg, hogy mennyi Elpetit nyomhatok? Még nem? Még nem. Csak 174 másodperc, az már semmi. És B? És ennek mi értelme van, hogy ez a teleport, ez nem 3 másodperc. Inkább akkor meghalsz, az már az is. Hát ezt elcsesztem. Nem, mert eltáltad, mert látszod, segítettél te is meg. Ja, lehet. Biztos, hogy higgyél nekem. Megérkezett már úgy a szuper, hogy mi? Ott jön, na látod el? Aha. Mi azt B betű, ez milyen? Az hogy jön? Milyen? B, az adott elfoltál, azt mondja. E, oké. A R betű. Nem tudom. Azt hittem, hogy... Ezért kéne megnyomnod. Aztán. Ja, ez az a izé támadás. Legalább dicsőségbe halsz megnyomni egy gyert. Az megölt! Ja, felébe. Jaja. Viszont sebeztél most, te ott segítettél. Szuper! Most megint vagy egy akarod, hogy még többet sebezzél. B-vel kell? Ja. Kattintsák kétszer úgy. Úgyhogy, hogy a képére rákattintasz kétszer, már akkor megveszi. Ó, gyerekek, már 20 percre megy a menet. Nem baj. Jaj, Vagy baj? nem. Akkor jó. Úgy is lejátszuk ezt. Ó, léptél egy szintet. Király. Akkor fejleszd a képességedet. Mindjárt. Megnéztem az időt, amit nem találtam. Tök mindegy, majd megmondom neked az időt, csak játsz. Jó. Kettős gyilkosság. És azért haza kell menni, eltolvas, úgyse fogjuk abba hagyni a forgatást. Jó van. Gyilkosság. A csapatod lerombolt egy tornyot. Na go, go, go. Hú, de hogy néz már ki ez? Mint valami krumpli. De egy nagy kövér krumpli. Szép krumpli. Ó, mert ott bent vagyunk nagyon. Hú, ez a TNT Shadows Benjamin's Passing Aside China. Made in China. Az az Akkor olyan ez az nem hat rá? inhibitor? Ó, a középső várra menjél, Ó, még nem bírom, mert akkor azt öljed, azt a falat. Vagy a falat? Ó, ez az egy posta szuper, ez az, most bírod ölni, ez az. Ó, de gyorsan megy le a fővár, élete. És vége. Yeah. Nyertünk! És akkor most el is búcsúznak tőletek. Hogyha tetszett ez a rész, dobjatok egy lájkot, ha tetszik a csatornánk, akkor iratkozzatok fel. Sziasztok, én Frepsi voltam. Én pedig Haxi. Sziasztok!